Hit és hivatás című előadássorozatunk második estéhez érkeztünk, és kezdjük a 427. dicséret éneklésével. Thank
föl most. Pál, Krisztus Jézus fogja, és Timóteus a testvér, Filemonnak, ami szeretett testvérünknek és munkatársunknak, Appiának, ami testvérünknek, Archiposznak, ami bajtársunknak, és a házadban levő gyülekezetnek. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Hálát adok mindenkor az én Istenemnek, amikor megemlékezem rólad imádságaimban. Mert hallok a te hitedről és szeretetedről, amely az Úr Jézus és minden szent iránt van benned. És imádkozom azért, hogy a hitünkben való közösséget eljutasson téged mindannak a jónak a megismerésére, amely Krisztusért van bennünk. A te szeretetedben sok örömünk és igazgalásunk volt, mert a szentek szíve felütő általad, testvérem. Krisztusban tehát egészen nyíltan megparancsolhatnám neked azt, ami kötelességed volna. A szeretet miatt azonban inkább csak kérlek, mert ilyen vagyok én, az öreg Pál, most még fogoly is Krisztusért. Kérlek pedig téged az én fiamért, akit a fogságban szültem, Onézimoszért, aki egykor neked haszontalan volt, most pedig neked is, nekem is hasznos. Visszaküldöm neked őt, vagyis az én szívemet. Pedig magamnál szerettem volna tartani, hogy helyetted szolgáljon nekem az evangéliumért szenvedett fogságomban. Döntésed nélkül azonban semmit sem akartam tenni, hogy jó tetted ne kényszerű, hanem önkéntes legyen. Hiszen talán azért szakadt el tőled egy időre, hogy örökre visszanyer, most már nem úgy, mint rabszolgák, hanem rabszolgánál jóval többet, aki nekem is, neked is, de sokkal inkább neked, testi értelemben is, és az Úrban is szeretett testvérek. Ha tehát engem társadnak tartasz, fogadd őt úgy, mint engem. Ha pedig valamivel megbántok, vagy tartozik, azt nekem számítsd föl. Én Pál saját kezemmel írom ezt, megadom neked. Azt ugyanis nem akarom mondani, hogy önmagaddal is tartozol nekem. Bizony, testvérem, bár csak hasznodat vehetnénk az Úrban. Nyugtasd meg az én szívemet Krisztusban. Engedelmességedben bízva írok neked, mert tudom, hogy többet is megteszel annál, amit mondok. Egyúttal készíts szállást is nekem, mert remélem, hogy imádságodokért ajándékot kaptok engem. Köszönt téged Epafrász, fogolytársam a Krisztus Jézusban, Márk, Arisztárkhoz, Démász és Lukács, az én munkatársaim. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme a ti lelketekkel. Imádkozzunk, testvérek! Mennyei édesatyám, hálát adunk neked azért, hogy a teremtményeidként arról méltatsz minket, hogy a te földedről, meg az emberekről gondot viseljünk. Hálát adunk a sokféle feladatért, hivatásunkért, amit adtál nekünk személyesen. Bocsáss meg nekünk, hogyha olykor rabszolga munkaként éltük meg, talán a munkahelyi kötelességeinket, talán az otthoni, háztartásai kötelességeinket. Bocsáss meg nekünk, ha inkább elszöktünk vagy elmenekültünk munkák elől. Bocsáss meg, ha nem mások hasznára végeztük azt, hanem csak a magunk dicsőségét hasznára. Urunk, köszönjük, hogy figyelmeztetsz, kit a maga helyén és a maga állapotában. Köszönjük, hogy követésedbe hívtál minket, és megértettük, hogy senki sem él önmagának. Köszönjük neked, hogy így akarsz minket ma is tanítani, hogy hogyan éljük meg a nekünk adott munkát, hogyan éljük meg a mi hivatásunkat. Nélküled a mi életünk is haszontalan lenne,
hisztük, hogy ebben lelket segít bennünket, hogy hasznossá váljunk. Köszönjük, hogy előttünk járt a mi Mesterünk, az Úr Jézus Krisztus, aki mindenkor szeretetben olyan dolgokat tett, ami mások javára szolgált. Gyógyított, tanított, segített mindenki, a kicsinyekedett főképpen. Így köszönjük neked, hogy példa lehet számunkra az ő szolgálata, élete. Segíts nekünk is egymásra figyelnünk, segíts akaratodat megértenünk, hogy jól szóljunk és cselekedjünk, munkahelyen, családban, gyülekezetben és idegenek között is. Kérünk téged, áld meg a mi alkalmunkat, hogy tanuljunk együtt, egymás ige által, most is a gyülekezet közösségében. Ámen. És szeretettel kérjük, úgy Maria, bocsánat. A 496. dicséretünknek az első és a 4. versétől a 7. versig énekeljünk. Hálát adunk néked, mennyei után. Kedves testvérek, már itt a bátorítás majdnem elhangzott, de elhangzott ez is, és a fölkérés. Azonban szeretnék egy kicsit emlékeztetni a tegnapi napra, de olyan szerény leszek, hogy nem kérem, hogy rakjuk össze, hogy tegnap mit is hallottunk, egy-két gondolatot én magam szeretnék föleleveníteni, hogy majd ehhez kapcsolódjon most a folytatás. Hit és hivatás, és tegnap hitünk és hivatásunk címmel Kodosi Sándor testvérünket hallgattuk. Igen, bármilyen munka lehet több, mint kenyérkereslet, mint csupán megélhetés. Bármilyen munka lehet több, mint hivatás, emberek segítése. Bármilyen munka, bármilyen feladat, mindezeknél több lehet, küldetésre is válhat. Küldetésé, vagyis a Krisztus képviseletére. És tegnap hallottunk arról, hogy mindez hogyan lehet közösségben gyakorolva, egymást erősítve, hitáltal értelmezve az életet, értelmezve önmagunkat, a hit szemüvegén keresztül nézve a világot. És így valóban elérkezünk oda, hogy gyümölcsöt teremjen az életünk az utolsó képre. Emlékezünk vissza. A mai napon hivatásunk a megtérés előtt és után címet lehetett olvasni a szórólapon. Lehet, hogy ez egy kicsit provokatív az a cím, de egy kicsit annak szántuk. Nagy szeretettel kérjük Kunniország Mariannát, hogy ossza meg velünk gondolatait. Ezek az esték nem a tudományos nagy előadásoknak szánt esték, hanem olyan esték, ahol hitből hitbe épülünk, olyan esték, ahol egy kicsit a gondolatainkat is rendszerezhetjük, olyan esték, ahol a személyes hang megszólal, úgyhogy szeretettel kérjük Marian, tiéd a lehetőség. És szeretettel hallgatunk. Szeretettel köszöntök mindenkit, és szeretnék először bemutatni azok számára, akik nem ismernek. Kunniország Marian vagyok, a Kemény Kórházban dolgozom ajtatóasszisztensként, Győrben. Az egészségügyel a kapcsolatom gyermekkoromban indult. 13 éves koromban nyomon-nyomlékfekélyel kerültem kórházba, ott a vizsgálatokat végigéltem, láttam a nővérkéknek a munkáját, az orvosoknak a munkáját. Én akkor elhatároztam, hogy én úgy szeretnék ilyet csinálni, úgy szeretnék segíteni másoknak. Az általános iskola után, ugye 14 éves korom után el kell
iskolába mentem. Nagyon-nagyon tetszett, nagyon lelkesen tanultam, nővérként kezdtem el dolgozni, roppant élveztem. Nagyon tetszett, hogy tudok segíteni. Jó tanuló voltam, és én éreztem, hogy ettől azért én többet is tudnék még tenni, és 3 év után bekerültem a műtőbe. A műtőbe altató asszisztensnek. Hát ez egy sokkal komolyabb, sokkal nehezebb munka, sokkal felelősségteljesebb munka, de nagyon-nagyon tetszett. Sokat tanultam, éreztem, hogy fontos, amit csinálok. Azt éreztem, hogy rajtam is múlik embereknek az élete, hogy ki gyógyul meg, ki nem, vénás injekciókat beadhatok, azonnal hat. Úgy kezdett az én kis világi és emberi élem növekedni. Azt gondoltam, hogy én most már azért okos vagyok, és kezdtem egyre nagyobbnak érezni magam. Növekvő önbizalmam túlburjázását a magánéleti problémák húzták vissza. Szüleim korai halála, testvérem halála, házasságom zátonyra futása, ez aztán a növekvő önbizalmamat arra korlátozta, hogy jaj, csak elhibázok valamit, csak nehogy valamit rosszul csináljak. És kezdett minden nap keserves erőfeszítésé válni. Aztán egy csúnya allergiás reakció során én kerültem olyan helyzetbe, hogy az én életemet kellett megrendelni. Én kerültem kórházba, engem kellett kezelni, egy gyógynövényest ajánlottam, amiről azt gondoltam, hogy az majd nekem jó lesz és segít. Kiderült, hogy valamelyik alkotó részére én allergiás voltam, és ez azzal járt, hogy bedagadt a légcsőben, torkon, megkaptam levegőt, és hát perceken múlott azt, hogy életben maradok vagy nem. Ez az éjszaka közepén volt, felébredtem, miért ébredtem fel. Meghalhattam volna úgy is, hogy nem ébredek fel, csak úgy beleharszok. Telefonunk nem volt, nagyon nehezen sikerült mentőt hívni, de az is kiégett, bejutottak velem a mentőt, megy a kórházba, és a kórházba kezdtem el gondolkodni, hogy ki múlik ez, miért ébredtem fel, miért nem haltam meg, egyáltalán miért élek, egyáltalán kitől függ mindez, kitől függ, hogy mikor, kivel, mi történik. És ezekre a kérdésekre elkezdtem a választ keresni, és hamarosan Istenre találtam. Megkaptam a választ, ő az, aki az élet és a halál ura. Ő az, akitől függ az én életem, ő az, aki irányít mindent, ami az én életemben történik. Kezdtem másképp látni dolgokat. Kezdtem meglátni, hogy az Úristen hatalma és szeretete óriási. Ezt a szeretetet tanultam itt a gyülekezetben, idejöttem, bibliórákra jártam, olvastam a Bibliát, testvérekkel beszélgettem, és egyre jobban kezdett kirajzolódni, hogy nekem, amit én addig nagyon gondoltam, nekem alá kell szállnom. Kezdett ez a nagy érzésem egy kicsit alá hagyni. Bármennyire is szeretném, nem tudok az életemben úgy változtatni, ahogy én szeretnék, nem, hogy az enyémben, nem hogy a másoké nem tudok, az enyémben sem tudok. Az Isten megváltó és kegyelmes szeretetét megtapasztalva viszont úgy éreztem, hogy ezt nekem tovább is kell adnom. Édesanyám halála nagyon sokáig navasztott engem. Azt gondoltam, hogy én voltam az oka. Én kerestem édesanyámnak orvost, hogy megoperálja, és én nem maradtam ott a műtét után, amikor is orvosi műhiba miatt halt meg, és én azt gondoltam, hogy én, majd ha én ott lettem volna, ha én ezt másképp csináltam volna, hogyha én ezt akkor nem így csinálom, akkor ez nem így történt volna. Az Isten útját egyre tovább járva megértettem, hogy annyira picinke vagyok én ehhez, hogy én ilyeneket befolyásoljak. Az Úristennek
jelen lett volna, akkor talán nem keresem ennyire az Úristent. Rá kellett jönnöm, hogy legfeljebb csak része vagy részese lehetett az Isten akaratának. A bölcsessége számomra felfoghatatlan. Az, hogy kivel mi történik, hogy mikor történik egy baleset, mikor ki van szolgálatban, mikor kihez kerül valaki, az teljesen rajtam múlik. Biztosan tapasztaltunk már olyan csodákat, hogy amikor valakinek valami problémája volt, éppen akkor ott volt valaki, éppen akkor aki tudott segíteni. Egy baleset helyszínénél éppen akkor arra ment valaki, aki éppen tudta, hogy mit kell csinálni. Hát itt a kórházban és én a műtőben is elég sokszor megélem ezt, hogy nagyon jókor vagyunk, nagyon jó helyen, és az erősödött meg velem, amit mi nagyon sokszor énekeltünk már, hogy az Úr csodásan működik. De úgy rejtve van. Nem láthatjuk, nem tudjuk, de hogy ő dolgozik és munkálkodik, azt igen. A megtérésem után sem volt igazán könnyű a helyzetem. Bekövetkezett a vállás, magánéleti dolgok, 2 gyerekkel egyedül maradtam. Nagyon nehéz volt, de nem egyedül voltam. Óriási segítséget kaptam, hogy az Úristen mindent tud, mindent lát, és napról napra éreztem a segítségét, a szeretetét, a támogatását, az erősítését, és megtanított engem imádkozni. Kérhettem erőt, kérhettem bölcsességet, kérhettem imádságban egy műtétnek a kimenetelét, az operáló orvosokért imádkozhattam, a betegek hozzátartozóiért, akik esetleg mégis elveszítettek egy hozzátartozót, és ezek az imádságok egyre inkább erősödtek bennem, és egyre inkább azt erősítettem meg, hogy én ebben nem tudok segíteni. Nem ebben tudok én segíteni. Ugyanakkor azt az alázatot tanultam meg, hogy Uram, könyörgök, kérlek, ne úgy legyen, ahogy én akarom, hanem ahogyan te, hiszen a te bölcsességed az, ami mindenek fölött áll. Legfőképpen hálaadásra tanított meg az Úr. Az, hogy az egészségem megvolt ahhoz, hogy dolgozni tudjak, nap mint nap le tudjak menni dolgozni, erő legyen elvégezni a feladatomat. És hát ugyanúgy én azt gondoltam, hogy nekem már tapasztalatom van, és most már én kezdek növekedni és nagy lenni. Hát kitől kaptam én azt a tapasztalatot? Hát ki segítette azt, hogy én ott tudjak lenni. Egymás után le tudjak menni napról napra dolgozni, azokat, amiket megéltem, megtapasztaltam, csak is tőle kaphattam. És ez a tapasztalat is csak az ő érdeme, nem az enyém. És a tapasztalatom, hogy lett volna, hogyha ő nem őriz meg attól, hogy én hibázzak. 20 össze-vissza volt körülöttem minden a gyerekekkel, és sok problémom volt, vitte a gondolataimat rendesen. Egy injekciót, hogyha nem ugyanaz, ez nagyon sokféle ampulla van. Ha nem azt szívom fel, és nem azt adom rá, amire szükség van, én okozok. Majd én okozok halált is esetleg. Megőrzött a hibázástól. Nem bocsátottak el, amikor egyedül maradtam 2 kisgyerekkel, mert hát ugye problémás eset lettem. Nehéz az ügyeletekre osztani, sőt, mondtam, hogy nem is tudok ügyelni. Megtehették már, hogy azt mondják, hogy ehhez a munkakörhöz ez jár, tessék más munkahelyet, mást keresni. Nem tették, ettől is megőrzött az Úr. Hálaadásra tanított, amikor egy-egy vészhelyzetet sikerült elhárítani. Műtőben vannak ilyen helyzetek. És amikor jó ötletet kapok, most már tudom, hogy nem az egyik a jó ötlet, az Úristen adta a jó ötletet,
És egy vészhelyzet elhárításáért szívből tudok hálát adni. Sőt, most már előre is szoktam kérni, hogy ha lesz vészhelyzet, ő segítsen. Megváltozott a betegekhez való hozzáállásom is. Addig is szerettem volna én segíteni, addig is nagyon fontos volt számomra a segítségnyújtás, de aztán mégis valahogy másképp lett. Valami más lett fontos. Nem az, hogy mit, hanem az, hogy hogyan. Amit én fiatalosan odaadóan és lelkesen csináltam, ugye tegnap hallottuk, hogy mi a hivatás, amit odaadóan, lelkesen és szeretettel teszünk. Nekem eddig megvolt az odaadó és lelkes igyekezetem, és a megtérés után jött hozzám szeretet. Akkor tudtam úgy fordulni a betegek felé, ahogy az Úristentől én is kaptam. Megtanultam egy aranyszabályt, ami a Máté evangéliumában van. Amit szeretnétek, hogy az emberek veletek cselekedjenek, ti is ugyanazt cselekedjétek. Segített megtapasztalnom azt, hogy betegként ezért én is átéltem egy-két dolgot, nekem is volt műtétem, kerültem én is műtőasztalra a betegágyra, és ez azért sokat segített ebben, hogy amit én úgy gondoltam, hogy nekem jó lesne, akkor én is igyekezzek szerint cselekedni. Én nekik igyekeztem és tettem is, és aztán néhány év után kórház elkészünk, Judit megkeresett engem, hogy van egy olyan, hogy beteglátó képzés. Ez egy kurzus. Menjek el. Mivel Judit számomra nagyon fontos és nagyon kedves, nem akartam megváltani, hogy visszautasítom, de úgy voltam vele, hogy mit mutathatnék újat nekem, mert sok éve az egészségügyben dolgozok, 10 éve a hitben élek és gyakorlom, és ezt hát mi újat tud még nekem, vagy ez a kurzus nekem mutatni. A legelső kurzus alkalmával megszépülünk vele. Vettem tudomásul, hogy valamit tanulni. És nem csak a jó nap tanul voltunk, hanem a hétbőröntben is voltunk tanulni. A kórházban működik dolgozói állítat. Itt azokkal dolgozók tudnak összejönni, akik hitben élnek, és az Úristennel vannak kapcsolatban. Sokat jelent, hogy együtt tudunk imádkozni a kórház betegeiért, a kórház dolgozóiért. Egy feltöltődést jelent számunkra, hogy tudjuk továbbvinni azt, amit ránk bízott az Úristen, és tudjuk olyan lendülettel tenni azt, mint korábban, ha esetleg lankadnánk. Ma már a hivatásomat szolgálati területnek tartom, magamat pedig egy kicsinket is csavarnak az Isten gépezetében. Értem, hogy ebben a csavarnak is jól kell működni. Mert nekem is kell erre készülnöm, nekem is kell tanulnom, újakat tanulnom, készen állnom arra, hogy jól tudjak működni. Örülök, hogy hasznos eszköze lehetek az Úristennek, ott, ahol éppen használni akar. A kórházban a műtétek alatt, a látogatások alkalmával, amikor gyülekezeti tagok kerülnek a kórházba, én szívesen látogatom őket. Fontos is kell, hogy az Úristen üzenetét tudjam továbbítani és továbbadni. Egy kedves szó, egy mosoly, egy bátorító szó nagyon-nagyon sokat jelent. Sokszor mondták, hogy hát úgy érzik, hogy
mintha angyal küldött volna az Úristen. Én örülök, hogyha ezt érzi, de az Úristennek adjon érte hálát, mert engem ő küldött. A kórházon kívül is tud engem használni, de még egy picit visszakanyarodnék, hogy nem. Igen, a kórházon kívül, bocsánat. Tehát, hogy itt a gyülekezetben is megtapasztaltam, azt nem tudom, hogy néhány évvel ezelőtt kiélte át Hatházi Andi bácsi esetét. Pár évvel ezelőtt Isten tisztelet előtt itt lett rosszul, itt meg is halt, újraélesztettük. Sikerült újraéleszteni. Kiérkezett a mentő, elvitték a kórházba, és ez a drága bácsi másfél évet kapott még az Úristentől. Akkor azt mondtam, hogy ha csak ezért kellett nekem megtanulnom a szakmámat, akkor én már boldog vagyok és merülök. Ahhoz, hogy hozzá tudok járulni ahhoz, hogy itt a gyülekezetben, mondjuk a táborban, amikor elmegyünk, segítek összeállítani azt, hogy mire lehet szükség. Ez nem egy effektív segítség, de egy olyan háttérmunka, ami fontos, akkor válik fontossá, hogyha szükség van rá. Itt is csak azt érzem, hogy a kis csavarként ott vagyok a helyemen. Amikor a énem elkezdett növekedni, ugye, és elkezdtem világi szemmel gondolkodni, akkor van egy halleluja ének, az, hogy hogy volt idő, mikor csak magamnak éltem én. A refrényét szeretném csak a testvéreknek megemlíteni, azok, akik ismerik, azok biztosan tudják, hogy mi ez, de akiknek nem csak a refrényét szeretném mondani. Semmi, te, minden, én. Hát ugye ez volt az elején, amikor én gondoltam, hogy majd én is mennyire okos vagyok, és mennyire nagy. Később van mit te, de van mit én. Hát igen, hát most már azért jó, hogyha segítesz, de majd azért még én csak tudom, hogy mit kell. Többet te, kevesebbet én. Egyre jobban rájöttem, hogy az Úristen irányít, és ő tanít engem is. És én kevesebbet akarjak, inkább csak azt, hogy neki engedelmeskedjek. És az utolsó mondata, és az utolsó refrénye ennek a kis éneknek, mindent te, semmit én. Át tudjam adni azt az Úristennek, hogy ő irányítsa az én életemet, és ő irányítsa azokat a mozdulatokat és azokat a szavakat is, amivel én segíteni tudok. Önbizalmamat egyre inkább az alázat váltotta fel, és egyre inkább szeretném átadni az Úristennek mindazt, amit én teszek. Örömökben szolgál az, hogy tehetem. A diakonészáknak a jelmondata egyre erősödik bennem, jutalmam, hogy tehetem. Köszönöm szépen. Nagyon köszönjük. A bizonyságtételben elhangzott két énekre való utalás. Az egyiket rá tudjuk most énekelni, a megjelenik a kivetítőn, az Úr csodásan működik kezdető éneket. Úgyhogy énekeljük ezt el, és akkor utána kérdés, hozzászólás, majd folytatjuk.
cím a tegnapi témánk, a hitünk és hivatásunk kérdéseit kezdetve azt próbáltuk együtt végig gondolni, és a címből adódóan értelemszerűen mindezen keresztül sugározható mindaz, ami Hadosi Sándornak a bizonyságtétele. Most a mai címünk fordított alkalmat és megközelítést kíván és igényel, amikor hivatásunk megtérés előtt, megtérés után, mert itt a személyes vallomás, a személyes hang kellett, hogy elsősorban megszólaljon. Úgyhogy így köszönjük Marian bizonyságtételét, elmondott gondolatait, illetve tapasztalata alapján. És akkor szeretném átadni a mikrofont, hogy szabad kérdezni, hozzászólni, merjünk egy kicsit közösen beszélgetni. Akkor én kérdeznék egyet. Azt mondtad, hogy megtérésed előtt is, ahogy tegnap hallottuk, hogy örömmel és lelkesen tetted a dolgodat. És megtérésed után jött hozzá a szeretet. Mondanál erre példákat, hogy egy szeretet nélkül örömmel és lelkesen? Tehát mit jelent az, hogy most már a szeretet is ott van? Örömmel és lelkesen az, ami a dolgom volt, azt én megtettem. Az ápolási feladatoknál először azt, hogy szívesen húztam át az ágyat, szívesen mosdattam le a beteget, szívesen osztottam ki a gyógyszert. Ez volt a feladatom, ez volt a munkám. A szeretet akkor jött vele, amikor ez személyessé vált, és egy kicsit pluszt is tudtam adni. Egy kedves szót, egy bántorítást, egy simogatást, egy vizes dumát, hogyha éppen szükség volt, ami már nem lett volna igazából papíron kötelesség. Ezzel éreztem a szeretetet. Nem tudom, mire lennék kíváncsi, de ez a plusz. Ez volt az, amit nem a papír szerint és nem a tankönyvből megtanultakat végeztem el, hanem hozzátettem valami mást is. Köszönöm, amit elmondtál, Marian. Azt szeretném megkérdezni, hogy általában a munkahelyi kollektívában ez a magatartás, ez a viselkedés nem jellemző. Hogyan fogadták a te munkatársaid? Hogyan élték meg ezt a változást? És mivel segítetted őket, hogy ők is ilyenek legyenek? Természetesen ugye nagy volt a változás, és látták ezt rajtam. Azon kívül én mondtam is, hát beszéltem is róla, hát azt akartam, mindenki tudja ezt az örömét, hogy az Isten szeret, és nem csak engem, mást is szeret, és mindenkinek szerettem volna ezt továbbadni. Hát bizony a főnök azt mondja, hogy kemény asszony volt, és azt mondta, hogy megtudomásuk, ez munkahelyű legyen. Azt tudni kell, hogy előtte azért ő meg is követelte a fontos munkát. És én akkor eldöntöttem, hogy azért is megmutattam neki, hogy tudok jól dolgozni, tudok úgy dolgozni, ahogy nem tud belekötni, persze mindig tudok, de én nagyon igyekeztem, és akkor is kedves maradok hozzá. És én folyamatosan megmaradt ez a kedvesség, és én nem haragudtam, és én nem válaszoltam neki vissza. És amikor ő elment, elutazott tőlünk, akkor én adtam neki 2 könyvet, az egyik az Isten műhelyében, a másik az Isten ígéreteinek a tárháza. Elutazott külföldre. És elvétel magával. Évek teltek el, visszajött, és ő már akkor látta rajtam azt, hogy én mindig mosolygok, nekem mindig jó kedvem van. Hogy van ezek
különösen a tábor után, amikor mentem dolgozni, akkor én egy hétig ragyogtam, azt mondták, és hogy én teljesen örömmel megyek, és akkor megkérdezte, hogy hol voltam, a táborban. Neki nem lehetne volna eljönni. Eljött. Én rá emlékeztem. Kénytelen vagyok kérdezni az előző mondatok miatt, akkor ez azt jelenti, hogy minden második héten tábort kell szervezni. Viszem a mikrofont szívesen. Én azt szeretném kérdezni, és azért, mert hogy tegnap Kata kérdezte, hogy a kiégés ellen, a munka során beszerezhető úgynevezett burnout, hogy mi védett meg téged, mondjuk tegnap Hodosi Sándor is mondta, és hát ugye nyilván más forrásokból is tudja az ember, pont az orvosi, illetve hát az egészségügyi hivatások és a tanár, és tehát azok a hivatások, ahol az embertársainak a problémáival pluszban terhelődik, ezekre a legjellemzőbb az, hogy nagyon hamar ki tudnak égni. És hát ugye rajta egyértelműen látszik, hogy nem terhelnek ezek a tünetek, hogy ez hogyan fogott meg. Nekem azért van sejtés, hogy tőle valamit. Mert azért azt gondolom, hogy sokan vannak olyanok, akik hívők, és mégis megterhelődnek. Tehát nem könnyű dolog ez. Persze, hogy fenyeget bennünket is fenyeget. Ami nagyon sokat jelent, az a kórházrészi szolgálat és a dolgozói áldozat. Egyrészt. Ugye a kórházrésünkkel akkor is lehet beszélgetni, nem csak amikor ilyen alkalom van, hanem külön, amikor szükségem van rá, hogy szeretnék felbeszélgetni, akkor is készülnem erre. Aztán, amikor már úgy érzem, volt már, amikor én is úgy éreztem, hogy mivel vagyok fáradva, akkor azért az Úristen mindig visszaterelget valami olyasmivel, amit nekem kell átélnem. Tehát nekem nagyon-nagyon sokat jelentett az, hogy én átéltem olyan dolgokat, műtéteket, betegségeket, amiben megtapasztaltam, vagy a gyermekeim által, vagy a környezetemben lévő számomra fontos emberek által, akik átéltek, és esetleg elmesélték, hogy hú, az nekem olyan rosszul esett. És akkor már én tudtam, hogy ilyet én biztos nem tudok csinálni, mert ez látom, hogy mennyire rossz. Vagy ez nekem annyira sokat jelentett. Pedig ilyen picike, csak egy ekkora égiskártya volt. De én most is őrzöm, mert nekem az akkor olyan sokat jelentett, hogy. És akkor ez indít arra, hogy igen, akkor ezt folytassam, és ezt tegyem is. Az Úristennél, tehát az, hogy én imádságban és az Úristen elé viszem azt, hogy tőle kérem az erőt, tőle kérem az örömöt, hogy el tudjak újra és újra önben tudjak menni dolgozni. Tudjuk a egészségügy helyzetét a mai világban, sok mindenki ismeri. Nem könnyű, jól megnehezítik időnként, de ahhoz, hogy ezen túl tudjunk lépni, ezt kell, ezt a küldetéstudatot érezni. Igen, nekem ez feladatom, nekem ez küldetésem és szolgálati lehetőségem. És innentől kezdve már másabb. Nem robotmunkának érzi az emberet. Én csak mindent szeretném alátámasztani, hogy milyen fontos az, amikor a nővész, a orvos, a
akár beteglátogató is keresztényebbnek kell lenni, mint az átmenet. Mert én tapasztaltam, hogy szinte békessége van. El lehet fogadni azt a helyzetet, amiben akkor vagyunk. És sokszor van az, hogy a mellettem fekvő betegek nem értik, hogy miért van neked kedved, miért elment és már te mosolyogsz, ha lelkész jön be, akkor hát miért kell imádkodni, mikor már te majdnem haldok lesz, valahogy annyi minden van, ami most igazolja nekem, amit Marian mondott, és én megértem, hogy igen, az Isten a beteggel is ott van, de viszont aki meglátogatja, annak olyan erőt ahhoz, hogy megerősítse a beteget, hogy ezért csak hálát kell adnom Istennek. Köszönöm. Köszönjük. Hivatásunk megtérés előtt, után. Éppen mondani akartam, már nem tudom, hogy ki kéri a mikrofon, mit mond, hogy szabad az egészségügy határain is túllépni. Itt maradok, mert nagyon emlékszem egy mondatára Mariannak, amikor még Kismamagörbe jártunk, és akkor mondta, hogy a megtérésekor ő próbálta az előtti dolgokat rendezni. Azt a perenkba esetett, ha elmondanád. Annyira ominózus szerintem ez, hogy megtérés előtt hogy viselkedünk egy munkahelyen, és megtérés után. Jó? Jó. Megtérés előtt ugye a műtőben tetrapelenkák, ami régen volt a gyerekek fogsia alatt, igen nagy számban használatos volt a műtőben is, nagyon jó nemszívó képessége volt, és hát szuper volt mindenre, nagyon jól lehetett használni. Akinek volt fűtődeke, az tudja, hogy ez egy nagyon hasznos darab. És ugye, mivel nálunk ez nagyon sok volt, vittem haza néhányat, mert otthon is olyan jó volt. És hát amikor megkértem, akkor elkezdett terhelni. Én ezt elhoztam. Én ezt úgy hoztam el, hogy ezt nem nekem adták, én ezt bizony csak úgy elhoztam. Fokkal összeraktam, és visszavittem a raktáros úrnak. És a raktáros úr a szegény kerekre érzelekkel, nem látott még ilyet, és nem tapasztalt ilyet, és kérdeztek, hogy de most mi van? És én mondtam neki, hogy én ezt elvittem, most visszahoztam, és nem szeretnék többet ilyet csinálni. És aztán el tudtam neki mondani, hogy azért, mert én eltértem, és én az Isten útján szeretnék járni, és abban nem fér bele azt, hogy én bármi olyasmiben vigyek haza, amit nem lehet. Ennek a tisztába Péterre nagyon alkalmas eszköz. Bátorított bátran, kacspácséket, nekem gyanúsan mozdult a kezem. Csak hogy is nem. Hát itt tolom van a párját. Én is egy perekkásztorit szeretnék megosztani, de azért, hogy újra és újra bátorodjunk fel a szeretetre, mert az hihetetlen változásokat tud az ember életében hozni. 40 évvel ezelőtt történt. Mindig rettegtem a fogorvostól, gyerekkoromban rémálmaim voltak, és katona voltam éppen, a múlt évezred vége fele, 1977 környékén járunk, és hát egy fogalmam tönkrement, és ki kellett húzni, de beletört, és vésni kellett. És hát a katonákkal azért nem látnak kesztyűs kézzel, az orvosok sem. Úgyhogy elkezdte vésni a doki a fogamat, és ilyen kalapáccsal így ütötte a vésőjét. De arra már nem emlékszem, hogy mit éltem át, mert ami megmaradt az az, hogy egyszer hátulról, pelenkával vagy mással, de egy nedves kendőre így megtörölték a homlokomat. Azóta én nem félek a fogorvostól. Tehát egy teljes hitcsere történt, és addig számomra
az valami szörnyű dolog volt, rémálom volt, és onnantól pedig nincs probléma. Tehát a szeretet az nem pusztán a felszínt kezeli, hanem nagyon mélyen a látásunkat változtatja meg. Itt ugyancsak egy ilyen erre a világra szóló történetbe, de hogy jó volt vezet valami azt, hogy akár örök életre is elnyitja a szemét, hogy ezt szeretet. Még annyit van, megtegyek hozzá, van, aki bejön a nőbőre és elsóhajtja, hogy ja Istenem, nem feltétlenül gondol a valódi Úristenre, és volt már, akinek mondtam, hogy tessék magad lenni, hogy itt és itt van. Volt, aki elmosolyodott és nagyon megnyugodott, és volt, akinek nézett és nagyon csodálkozott. Én örülök, hogy ott el tudom mondani ezt is. Azt mondom, hogy a legtöbbekre a munkahelyen nincs olyan szerencsés helyzetben, mint én, lelkészként, és sokan átélik azt, amiről Marika néni a másik oldalról beszélt betegként, hogy körülötte sokan kérdezik, hogy miért ez, miért az, és te különösképpen sokszor találkozhatsz ilyen helyzetekkel, de gondolom, hogy mindenki, aki dolgozik, vagy bármilyen közösségben is van, ami nem a gyülekezet, nem a testvérek közössége, sokszor kapja meg azt a kérdést, hogy miért, vagy ha nem is kérdésként, akkor egyszerűen csak szemrehányásként, de hogyan dolgozod ezt fel magadban, esetleg válaszolsz, vagy inkább békés úton hallgatsz, vagy neked mi erre a válaszol? Tudom, hogy helyzetenként ez változik. Nincs igazán recept rá. Nem tudom azt mondani, hogy most erre van egy bevált mondatom, mert nincs. Valamikor azt tudom mondani, hogy az Isten akaratába kell tudni megnyugodni. Van, amikor azt tudom mondani, hogy hálát kell adni azért, hogy ettől nem rosszabb. Mert sokszor volt már, hogy annyira elkeseredett szülőkkel találkoztam hozzátartozókkal, hogy gyermekekkel volt probléma, és teljes kétségbeeséssel voltak, és annyit mondtam, hogy ez lehetett volna sokkal rosszabb is, most inkább annak örüljenek, hogy most ez van. És tényleg megnyugodtak, és tényleg elkezdték másképp látni a dolgot, de ez is személyes tapasztalat, tehát ezt is én értem át, nekem segített ezzel annól valaki. Csak hogy értető legyen a kisgyermekem, töltsérrel született mélyen volt a szegcsontja, összenyomta a kis mellkasa a szélét is, és a kis tüdeje nem tudott úgy mozogni, és le kellett menni gyógytornára a rehabilitációs intézetbe. Gyógyúszás is elmondták, hogy mindent kell azért tenni, hogy ez javuljon, és hát teljesen magamra és elmondtam keseredtem, hogy el van torzulva a gyermekem, és hogy bementem ebben az intézetbe, ebbe a rehabilitációs intézetbe, és ott válogatottan olyan gyerekeket találtam, akik valamilyen módon sérültek, és egyik súlyosabban, mint a másik. És akkor tudtam hálát adni, hogy nem csak ennyi. Olyan kis mágasak. De ezekről tudok továbbadni, amiket én átértem, amiket én kaptam, és amikkel az Úristen engem megerősített, azt tudom én is továbbadni. Még szívesen. Valakit szerint meghúzódik hátul. Nem kérdezni szeretnék én sem, hanem azt a mondatodat felerősíteni, ami arról szólt, hogy éppen akkor. Én ilyen mondatokat szoktam hallani, vagy éneket is hallottam bőséggel. Bevittek a műtőben, nagyon-nagyon féltem, és egy olyan kedves, mosolygós valaki oda lépett hozzám, és megsimogatott. Vagy egy másik néni Szabolcsból jött, hogy tessék elképzelni, egy református
másik valakinek a mondata, hogy magamhoz tértem, fölnéztem, és egy hófehér mosolygós angyalkát láttam. Szóval időnként a jelenlét éppen akkor nagyon megállás lehet. Számomra is, és számomra is majd a megállás. Bocsánat, aki nem tud, már ő volt a kórházás részünk. Még mindig igaz. Bocsánat. Egy életút eddigi szakasza, egy hivatássá vált foglalkozás, változások, sok mindent hallhattam most Mariantól. Én szeretnék egy-kettőt kapcsolódva a Gál Judithoz fölerősíteni, ha nincs hol vinnem a mikrofont. Már hova vinnem. Meg kellett fenyegetnem, hogy beszélni fogok önben. Annyit szeretnék mondani, hogy Mariannal együtt járunk most már 2 éve, és én azelőtt Mariant nem nagyon ismertem, tudtam, hogy presbiter, de emlékszem, amikor elkezdtem ebbe a templomba járni, és Marian a kisfiával mindig itt volt a templomban. Ott ültek, és a kicsi gyermek olyan 3-4 éves lehetett, és mindig hozta magával, és én mindig úgy csodáltam, hogy a gyermek sokszor elaludt, és akkor mindig Marianra rácsodálkoztam. És azóta még jobban megerősödött bennem, mióta jobban ismerem, hogy valóban igazi keresztény, és sok ilyen emberre lenne szükség mindenütt, nem csak a egészségügyben, de aki már volt kórházban, az tudja, hogy milyen sokat számít egy mosoly, egy simogatás, egy jó szó, sokszor életeket is menthet. És én azt kívánom, hogy sok ilyen nővér legyen, és sok keresztény hívő ember, aki ilyen hittel és ilyen meggyőződéssel végzi a munkáját, és a szolgálatot, amit Istentől kapott és kapott. Köszönjük, és akkor még egy kétszer megvedett, ahhoz a másik oldalra mennem. Kedves Marian, én magam részéről nagyon szépen megköszönöm azt a csodálatos bizonyságtételt, keresztény bizonyságtétel bizony, és szép példa van a Bibliában, Pál apostolnak példája, a keresztény élet. Azt gondolom, hogy nagyon sokat tanultam tőle, azt hiszem mindenki. Nagyon sokat az életútról, a keresztény életről, mert azt gondolom, mindenki keresztül ment, én jó magam is. És köszönöm még egyszer. Szeretnék akkor felelősíteni egy-két gondolatot a sok közül, amit én följegyeztem. Megváltozott a betegekhez való hozzáállásom, pedig az előtt sem volt rossz. Mondom én, hogy az előtt sem volt rossz. Hivatásomat szolgálati területnek tartom. Fölismertem, hogy
így hangzott, Isten gépezetében csavar vagyok, fölismertem, hogy nem én vagyok, és majd én, és én, hanem egy nagyobb valakinek a munkájában fontos csavar vagyok. Ez azt is jelenti, hogy a csavarnak tudnia kell hol helye. És azzal tisztában kell lenni, hogy milyen felelősséget jelent, hogy ő ott van és ő helyén van. Aztán az, hogy hivatásomat szolgálatnak, szolgálati területnek tekintem, ez azt is jelenti, hogy valahol fölismertem, hogy a munkahelyen túl is szolgálhatok azzal, ami a szakmám, amit tudok, aminek a fogásait, ismereteit meg kell tanulni. Az, hogy megtér az ember, az nem ment föl az alól, hogy megtanulja a maga munkáját, feladatát, hivatását, annak a szakmai részét, de így, hogy az ember mindezt megtanulta, egyszer fölismerheti, hogy ezzel szolgálhat, és nem csak pénzt kereshet az életben. És elhangzott a végén, hogy önbizalmamat alázat váltotta föl. Szabad, ez nagyon fontos, szabad talán így is fogalmazni, hogy önbizalmamat belévetett bizalom, ez végig ott volt benne, váltotta föl, mert az alázat ezt jelenti, hogy az Úrban bízok, és hát a diakonisszát elmondat hangzott a végén, jutalmam, hogy tehetem, úgyhogy merjünk így is tekinteni magunk hivatására, munkájára, munkakörére, bátorítson meg bennünket mindaz, amit most így hallhattunk, és ahogy említettem, a mai témánk az elsősorban a személyes hangvétel, hogy hogyan éltem meg, hogyan élem meg mindezt, amit a címben így fogalmaztunk meg, hogy hivatásunk a megtérés előtt és után. Nagyon szépen köszönjük, Marian, én csak csatlakozni tudok itt a hozzászólókhoz. Áldjon meg az Úr. Hát azért azt a labdát nem kerülöm el, amit Rájudit idézett valaki, egy beteg mondta, hogy amikor fölébredtem, akkor egy olyan aranyos, fehér hajú, hát angyal, szóval hadd mondják el még sokan, nem a hajszint, az előbb-utóbb fehér lesz, másoknak is, hanem azt, hogy angyal, hogy amit az ugye jelent, az Úr követe, hogy hadd ismerjék föl többen, és hadd mondhassák el, hogy valaki követként ott volt, angyalként ott volt. Köszönjük szépen, és így ebben a követségben járva meg az Úr. Az utolsó szó jogán, ezen a büntetés végrehajtás előtti utolsó szó, de azért megkérdezem, hogy van valami, amit a kérdésektől függetlenül még esetleg szeretnél volna mondani. Most nincs. Megmarad a következő. Nagyon szépen köszönjük. És akkor a holnapi napon folytatjuk tovább. Holnap hitünk és munkahelyünk. Most is jártunk munkahelyre, most az egészségügy területéről volt a példa, hiszen ugye Marian ott dolgozik. Holnap gondnokunk Kerti Péter fog szólni, és másik oldalról vizsgáljuk a hit és hivatás összefüggéseit, hitünk és munkahelyünk, mert azért a munkahely természetesen ma is történt erre utalásod, a főnök, meg beosztott, meg néha parancsolnak, néha olyat is, amit nem biztos, hogy nagyon tetszik nekünk, és így tovább. Úgyhogy a holnapi napon ebből a nézőpontból próbáljuk tovább
megvizsgálni ezeket a kérdéseket, és közösen gondolkozni. Szeretettel hívom, várom mindenkit holnap, és szabad bátorítani másokat is, mert előfordulhat, hogy lesz munkahelye, van munkahelye, volt munkahelye, mert nyugdíjas már, és így tovább, de mindenféleképpen sokunkat érintő kérdések ezek. Köszönjük így mindenkinek, és akkor ma este az utolsó énekünk a 499. dicséret.